Minél közelebb van az illetőhöz az, aki megerőszakolja, annál inkább a trauma az árulás. Tehát ha valakinek meg kell erőszakolva lennie, akkor jobb, hogyha egy idegen csinálja, mint egy családtag. A legrosszabb, a legfájdalmasabb trauma az az árulás. És az árulás kétféleképpen történhet. Arra, akire az illető számít, elárulja, vagy valaki, aki erről tud, semmit se csinál, és így elárulja. Tulajdonképpen a trauma az úgy keletkezik, hogy az ember fogolynak érzi magát, tehát úgy érzem, hogy nem tudok menekülni, és el kell tűrnöm valamit, amit különben nem választanék. Tehát egy élményt el kell tűrnöm, amit nem akarok. De nincs elég hatalmam ahhoz, hogy meneküljek. A szexnek ehhez semmi köze nincs. Ez hatalom. Csak a szex arénájában történik. Tehát, hogyha egy férfit a falra szegeznek és kihúzzák a körmeit, az pontosan ugyanolyan trauma, mint hogyha egy nőt megerőszakolnak, vagy egy férfit megerőszakolnak. Tehát ugyanúgy nem akarnád, hogy azt tegyék veled, mint ahogy az illető, akit megerőszakolnak, nem akarja, hogy azt tegyék velük. Az, hogy a szexuális arénában történik, nem az agresszívben, nem jelent semmit. Az mégis agresszív. Tehát hatalomról van szó, nem szexről. És ami tényleg nagyon keményé teszi az egészet, az az, hogyha az illető szégyeli, nem az agresszor szégyeli magát, hanem az, akit bántottak, és ezért nem beszél róla. Tehát, hogyha titok marad, akkor ami tényleg nehézzé teszi az illető életét, az az, hogy elválasztja a titok mindenkitől. Tehát egyedül lesz. Tehát egy fiatal gyerek, akit megerőszakolnak, és aki nem beszélhet erről, az tulajdonképpen árva lesz. Mert elveszti az apját, elveszti az anyját, elveszít mindenkit, akivel erről nem tud beszélni. Ha a gyereknek vagy az illetőnek van legalább egy barátja, akivel őszintén tud beszélni, az már segít. A gyerekben az történik, hogy nem tud megbízni senkiben, mert aki megerőszakolta, annak nincs egy csillag a homlokán, tehát mindenki potenciálisan bánthatná. Tehát a gyerek nem bízik meg senkiben, mert én úgy nézek ki, hogy egy normális ember vagyok, de hogyha leveszem az arcom, mögötte van az agresszor. Tehát akit egyszer így bántottak, az nem mer megbízni senkiben. A másik az, hogyha az illető, aki bántotta, azt nem büntették meg, annak nem kellett felelni a saját tettéért, akkor a gyerek tudja, hogy nincs igazság, nincs igazságosság a világban. És nagyon sokan, hogyha én nem tudok senkiben megbízni, nincs igazság a világban, akkor nem akarok játszani, akkor nem akarok élni. Tehát nagyon gyakran serdülőkori gyerekek, akiket bántottak korábban, öngyilkossági kísérletet követnek el, mert nem akarnak részt venni abban, amit életnek hívnak, hogyha ez a játék. Az első dolog az, hogy azonnal meg kell védeni. Ki kell venni őt abból a környezetből, vagy meg kell őt tanítani, hogy megvédi önmagát, tehát mondjuk egy fekete övet kapjon karátéból, vagy judóból, vagy aikidóból, valami harci művészetből, úgyhogy ha bárki egy lépést tesz feléje, akkor azt mondja, hogy stop, ha még egy lépést teszel felém, akkor eltöröm a karodat, és meg tudja csinálni, az remek, nem kell terápia, csak ez kell. Szüksége van egy menedékre, szüksége van, hogy valaki kiveszi őt abból a környezetből, ahol nincs védelmezve, és ha szükséges, én ezt gyakran megcsináltam,
a szülők ne tudják, hogy hol van a gyerek. Egy Judith Louise Herman nevű pszichiáter, aki a Harvardon fejezte be a tanulmányait, beszél erről, és az ő sémája nagyon egyszerű és igaz az én tapasztalatomban. Az első lépés az egy terapeutával meg kell találni egy olyan kapcsolatot, amiben biztonságérzete van, ahol megbízik a másikban, ahol relaxálni tud. Na, vannak olyanok, akikkel ezt el lehet érni egy pár óra alatt. Viszont vannak olyanok, akiknek ez évekbe telik. És ezt nem lehet sürgetni, ennek valódinak kell lenni. Tehát át kell hidalni azt a félelmet, hogy a terapeuta is egy bizonyos alkalommal csak arra vár, hogy bántsa. Tehát ez az első szakasz, ez lehet évek, órák, napok, nem lehet tudni. Amikor ez megtörténik, abban a pillanatban automatikusan az illető minden részletre fog emlékezni, és rájön arra, hogy semmi más nem kell tennie, csak meg kell síratni, meg kell gyászolni, hogy ez egyáltalán megtörtént. Hogy ennek semmi köze nincs ahhoz, hogy ő ki, nem kell, hogy szégyenérzete legyen, nem ő hibázott. Ez olyan, mintha egy teherautó elütötte volna, akinek a vezetője egy részeg ember volt, semmi személyes nincs abban, nem ő tehet róla, tehát meg kell gyászolni. Jobb lett volna, ha ez nem történik meg. És azután a harmadik fázisa a terápiának, hogy megtanul újra valódi kapcsolatokat kialakítani. Mert addig a kapcsolatai csak hamisak. Úgy néz ki, mintha kapcsolatban lenne, de védi magát állandóan. Olyan, mintha egyszer a szék összeroskad alattam, utána nem teszem a súlyomat a székre. Csak így ülök, mert hogyha összeroskad a szék, akkor én rendben vagyok. Ami egyszer megtörtént, soha nem akarjuk, hogy még egyszer megtörténjen. Viszont a gyász végén az ember ugyanoda kerül, hogy megreszkírozza emberekkel, hogy elárulják. Különben nincs kapcsolat. Családterápiában, amikor dolgoztam ilyen családokkal, akkor néha megtörténik, hogy az apa térdre roskad a lánya előtt, és próbál bocsánatot kérni. Én azt sugom a lánynak, hogy azért, mert tényleg esetleg szívből megbánta az apa, hogy mit tett, az nem jelenti azt, hogy neki meg kell bocsájtania. Mert egy hamis megbocsájtás az megint elválasztja, elvágja az igazságtól. Ne szuggeráljuk az embereknek, hogy jó lenne, ha megbocsájtana annak, aki bántotta. Gondolod, hogy én valaha megbocsájtanék Hitlernek? Ha hülye lennék, főleg akkor, hogyha ő nem térdre roskad előttem, és mondaná, hogy soha többet ezt nem fogja csinálni, sem velem, sem senki mással. És akkor se kell elhinni. Úgyhogy nagyon nehéz egy családot összetartani, és beszéljünk árulásról. Hogyha az én lányom elmondja segítséggel, mondjuk a terapeutája segítségével, hogy mire emlékszik, hogy én hogy bántottam, és mondjuk az anyja, a feleségem nem hiszi el, mert nehéz neki elhinni, mert ha elhiszi, akkor engem ott kell, hogy hagyjon. Mert ha nem hagyott, akkor a lányunk nem csak tudja, hogy én elárultam, akkor az anyja is elárulja. Tehát akkor mondjuk a lánynak jó, hogyha az anyja is az ő oldalára megy, és mind a ketten ott hagynak. Azok, akik nekem elmesélték, hogy valaki ezt tette velük, kivétel nélkül van egy pillanat,
amikor belenéznek az agresszor szemébe, és ami megijeszti őket, az egy olyan csillanás a bántó szemében, amit úgy olvasnak, hogy ami örömöt ad az agresszornak, az az, hogy ezt meg tudom tenni, és senki nem tud engem ebben meggátolni, és neked azt kell tenni, amit én mondok, azt csinálok veled, amit én akarok, és hogyha egy büdös szót szólsz erről bárkinek, akkor megölöm az anyádat, vagy akkor nyilvánvalóvá teszem, hogy te vagy őrült. Valami nagy örömöt okoz az agresszornak az, hogy egy másik élet fölött hatalma van. Az a csillanás, az az öröm, hogy megszeg egy tabút, és senki nem fogja megtorolni. Dolgoztam egy nővel, akit az apja nem csak szexuálisan, hanem agresszíven is kínzott. Például satúba zárta a fejét, vagy a kezét, és addig csavarta, amíg egy csont nem tört el. És ezt a lányt bevitték egyszer a kórházba, mert egy kicsit túl messze ment, és egész biztos vagyok benne, ő is, hogy az orvos tudta, megmondta az orvosnak, hogy mi történt. Az orvos semmit nem csinált. Az orvos nem szólt senkinek, az orvos nem jelentette föl az apját. Mondok egy másik példát. Egy férfi jön hozzám terápiába, és azt mondja, hogy ő tulajdonképpen nem akart jönni, de a felesége kényszerítette. Azt mondta a felesége, hogy ha nem jön hozzám terápiába, akkor feljelenti a rendőrségen. Mondom, mi történt? 2 gyönyörű fia van, és egy meleg nyári éjszakán benézett a fiúk hálószobájába, és mert nagyon meleg volt, a hold besütött az ablakon, a gyerekek meztelenül aludtak, és akkor úgy rám néz, és azt mondja, hogy minthogyha én is ugyanazt tettem volna, mint ő, hogy hát mi más tehettem volna, seggbe basztam mind a 2. Még 1-2 mondatot beszélgettem vele, és fölhívtam a feleségét, hogy hívja a rendőrséget. Ezzel az emberrel én nem tudok terápiát csinálni. Ez nem patológia, ez gonosz. A gonoszszal nincs patológia. A Lucifernek mi a patológiája? Ő azt mondta az Istennek, hogy ő nem akar szolgálni. Érted? A jó, amit mi jónak hívunk, az az, aki tiszteli az életet. Aki vigyáz a virágra, aki vigyáz az állatokra, aki vigyáz a gyerekekre. Mert élnek, csak azért, mert az élet pozitív. Vannak olyanok, akik 180 fokkal az ellenkezőjébe mennek. Nem tisztelik az életet. Könnyebb rombolni, könnyebb ölni, könnyebb degradálni dolgokat, mint építeni, szeretni. Sajnos bevallják azok, akikkel tudtam beszélni, hogy mindennek ellenére szeretik az illetőt, aki bántotta őket. Mert mióta megszületett, azóta ez volt a legfontosabb ember az életében, és annak ellenére, hogy valaki bánt, az nem jelenti azt, hogy te nem szereted. Reméli az ember, hogy abba hagyja a másik. Reméli az ember, hogy ez volt utoljára. Még akkor is, hogyha valaki bemegy és megmenti, a gyerek ott akar maradni, ahol bántják. Mert az az otthon. Mert nem ismernek más. Nem is tudják elképzelni, hogy más létezik. Minden gyerek, aki megszületik, szerintem tökéletes. És akkor van egy görbe család, akármilyen formában, és az egy görbe gyereket csinál.
Na most, hogyha ez az illető kimegy a világba, akkor ilyen emberekkel fogja jól érezni magát. Tehát ez az egyetlen jelentése annak, hogy valaki mondjuk magához vonz agresszív embereket. Mert hogyha agresszív volt a család, akkor az ember kimegy, hogyha mondjuk egy normális ember talál, akkor abból tud csinálni egy agresszív embert. Vagy azonnal agresszív embereket keres, és elkerüli azokat, akik normálisak. A terápia az az, hogy remélhetőleg a terapeuta egyenes, jön a görbe ember, próbálja a terapeutát meggörbíteni, a terapeuta nem görbül, ezért kap sok pénzt, hogy ne görbüljön, és akkor lassan kiegyenesedik a paciens. A szomorú dolog az, hogy az ember soha nem tudja, hogy egy ilyen trauma után, hogy a trauma nélkül ki lenne. Én Vancouver környékén élek, vannak sok kis sziget van, és van egy bizonyos fa, Arbutus tree-nek hívják, amik így 45 fok szögben nőnek. Tehát nem egyenesen fölnőnek, hanem így nőnek. És ez azért van, mert nagy szelek vannak, és ahogy a fa nő, a szél elgörbíti. És akkor öreg fák vannak, amik így 45 fok így mennek ki, és élnek, és gyönyörűek. Na most tulajdonképpen ezek a fák traumatizálva voltak gyerekkorukban. Soha nem lesznek egyenesek. Viszont ha ők felfedezik, hogy így is gyönyörűek, és így is jól élnek, akkor mindegy, hogy olyanok-e, hogy azzá váltak-e, akik lettek volna, ha nem lettek volna traumatizálva. Én például 3,5 éves koromtól legalább 5 éves koromig, 1,5 évig traumatizálva voltam. És szerintem én most abból élek meg, amit akkor csináltak velem. Tehát a valódi bosszút úgy tud állni valaki, akit bántottak, hogy azért is, hogy használja, vagy marketinget csinál a traumájának. Én 3,5 éves voltam, amikor anyámat elvitték Auschwitzba, apámat munkaszolgálatba, nagyanyámat a gettóba, és szerencsére egy fiatal katolikus nő befogadott és bújtatott, mintha én lennék az ő fia. Azt kellett hazudnom, hogy a vezetéknevem Igaz, mert őt Igaz Irénnek hívták. És tehát elvesztettem mindenkit, 5 éves koromban az anyám visszajött, apám visszajött, nagyanyám visszajött, és akkor elvettek ettől a nőtől. Tehát megint, akit megszerettem, azt ott kellett hagyni. Már addigra az anyám egy ismeretlen lény volt. Az anyám bennem már meghalt, és az a nő, aki visszajött, és azt mondta, hogy az anyád vagyok, talán az anyám, talán nem, mit tudom én? Az én anyám meghalt. Szóval ebből az egyedüllétből, ebből a traumából én nem szerettem egyedül lenni. És állandóan figyeltem, hogy mi történik, ki mikor megy el, stb. Stb. Hát itt vagyok, most már 40-valahány éve vagyok terapeuta, azért, mert nem akarok egyedül lenni, és naponta legalább 10 ember jön hozzám, aki vigyáz rám, hogy ne legyek egyedül. Semmit nem tudok csinálni, úgyhogy pénzt hagynak nálam, mindenki hagy nálam egy kis pénzt, hogy megéljek, és vigyáznak rám, úgy, ahogy nem vigyázott rám senki, amikor pici voltam. Hát ez egy nagyon jó módja annak, hogy az ember úgy érezze, hogy hát köszönöm, hogy ez megtörtént, mert ennélkül ki tudja, talán egy órásmester lennék egy
pincehelyiségben Budán. Amikor mondtam, hogy fekete övet kellene szerezni valakinek, aki fél attól, hogy megerőszakolják, mert már megerőszakolták. Én ismerek több olyan nőt és férfit, akit bántottak, aki élvezi a harci művészeteket, akinek az életének egy nagy része ez lett, és nyernek versenyeket, és beleépítették az életükbe, csak azért is. Abban a pillanatban, amikor bármi utalás van arra, hogy egy vonzó nő felelős azért, amit valaki agresszívan tesz vele, hogy valahogy ő figyelmet hívott magára, ott már valami baj van. 100%-ig az agresszor felelős. 0% az, akit bántanak. Mindig. Akármilyen kihívó a nő, a férfinak mindig van választása. Tehát olyan nincs, a családterápiában gyakran hallom, hogy a férfi azt mondja, hogy a nő kiprovokálja, hogy megüssem. Hát olyan nincs. Mielőtt megütöm, elmegyek. Mielőtt megütöm, ott hagyom. Nem kell egy nőt verni. Ott lehet hagyni. Nem kell egy nőt megerőszakolni. Az ember találjon valakit, aki kívánja őt. Tehát egy nő semmilyen mozdulattal, semmilyen öltözettel, semmivel sem nem lehet őt megvádolni, hogy ő provokál valamit ki. Szerintem az őrültség. Ha én nő lennék, nagyon mérges lennék, ha valaki nekem ezt tanácsolna. Akit bántottak, a legfájdalmasabb konzekvenciája annak, ami megtörtént, az az, hogy az illető nem mer valódi kapcsolatba lépni. Tehát azok, akiket bántottak, azok nagyon egyedül vannak. Elszigetelik magukat az emberektől. És mi nagyon szociális lények vagyunk, úgyhogy belehalunk az egyedül létbe. Én azt találom sikeresnek, amikor valaki, aki egyedül volt, és szomorú vagy depressziótól szenvedett, az egyszerre feléled, és valódi kapcsolatokat tud teremteni az életében, amit élvez. Nem az, amin munkálkodni kell. Mert hogyha egy olyan kapcsolatban vagyok, amikor az illető elmegy, akkor fellélegzek, hogy na végre egyedül vagyok, az nem egy valódi kapcsolat. A valódi kapcsolat az, amikor valaki elhagy, vagy elmegy, akkor sajnálom, hogy elmegy. Mert inkább vele vagyok, mint egyedül. Tehát, hogyha valaki, aki traumatizálva volt, egyszerre olyan kapcsolatokba találja magát, amiket annyira élvez, hogy hiányoznak neki az emberek, amikor nincsenek ott, az jó. Nincs technika, szeretni kell a másikat. Nekem tök mindegy, hogy miért jössz terápiába. Az én dolgom az, hogy szeresselek. Az én dolgom az, hogy ne legyél egyedül, hogy végül is olyan dolgokról tudjál velem beszélni, amiről senkivel se beszélsz. Az én dolgom az, hogy az, aki bejön hozzám, az egy bizonyos idő után mélyen érezze, hogy én soha nem fogom megszégyeníteni, én soha nem fogom elárulni, hogy én a cinkosa vagyok, akármi is történik. És amikor ez a kapcsolat valódi, ez nem lehet technika, egy valódi nincs technika arra, hogy legyél a gyerekeddel, vagy a szeretőddel. Amint ez megtörténik, akkor a másiknak van elég intelligenciája, kreativitása, hogy azt csinál, amit neki tennie kell. Én nem tudom, hogy neki mi lenne a jó élet. Én csak annyit tudok, hogy én bátorítom az embereket,
hogy akármennyire is félnek, menjenek a félelem irányába, mert a félelem leszűkíti az embereknek az életterét. Én bátorítom őket, szeretem őket, és nem bántom őket. A terapeuta nem kíván semmit, viszont egy baráttal való kapcsolat az kölcsönös. Kapok, adok. Hogyha egy barátnak elmondok valamit, akkor a barátra kell figyelnem. Azért kell fizetni, hogy a pénzen kívül a terapeuta nem kívánhat semmit. Te bejöhetsz azzal, amivel, én csak figyelek rád, én csak tulajdonképpen arra figyelek, hogy együtt vagyunk-e, vagy nem. Hogy van-e köztünk valódi kapcsolat, vagy nincs. És ha nincs, akkor kérdezem, hogy miért nincs, hogy mi van. Mi van közöttünk, ami nem engedi meg azt, hogy úgy táncoljunk, ahogy én táncolok azokkal, akik nem félnek. Amit én tanultam egyetemen, az egyáltalán nem segít a munkámban. Nincs szaktudás. Hogyha az emberek szeretnék egymást, akkor nekem nem lenne munkám. Mert a probléma emberi probléma, nem egy betegség. Tehát az orvosi metafora az hamis. Az autószerelő metafora hamis. Te neked az autószerelő metafora jutott eszedbe. Behozod az autódat a garázsba, javítsák meg, milyen technikákat és hogy kell megjavítani egy rossz autót. Nem működik. A szeretet alapdefiníciója az, hogy tudnálak bántani, de nem foglak. Tehát ez az elhatározás. Ha valaki azt mondja, én nem tudnálak bántani, az hazudik. Tehát a szeretet minimum az, hogy azt mondom valakinek, és magamban elhatározom, hogy tudom, hogy tudnálak bántani, de nem foglak. Tehát megvédlek önmagamtól. Hogyha valaki ezt a lépést nem teszi meg, arra nincs orvosság. Már Arisztotelész is tudta, hogy háromféle tudomány van. Az egyiket úgy hívta, hogy elméleti tudomány, a másikat úgy hívta, hogy produkáló tudomány, és a harmadikat praktikusnak. Na most az elméleti az például a fizika és a matematika volt. A terápia, a pszichoterápia az nem olyan. A második példákat adott orvostudomány vagy építészet, ahol van egy terv, egy blueprint, egy séma, és tudjuk, hogy jól csinálunk vagy nem, mert a tervet kell realizálni. Tehát, hogyha eltöröm a karomat, akkor egy orvoshoz megyek, mert az orvos tudja, hogy milyennek kell lenni a karomnak, amikor rendben van. Az a produkáló tudományok. A praktikus tudományok két példát adott, etika és politika. Amit a pillanatban kell tudni, hogy az ember mit csináljon. Tehát nincs elmélet. A politikában, abban, hogy szerezzek hatalmat, eleget ahhoz, hogy azt csináljam, amit akarok, és ne csináljam, amit nem akarok, azt a szituáció determinálja. Ott nem lehetnek általános elméletek. És az etika, az, hogy bánunk egymással, az egy szívből jövő, percről percre ki kell találnunk, hogy legyünk egymással. Abban a pillanatban, amikor úgy nézek valakire, hogy ez egy tagja egy csoportnak, tehát ennek az embernek ez PTSD-től szenved, ez depressziótól szenved, ez skizofrén. Abban a pillanatban már nem is látom, hogy ő ki. Hogyha én azt gondolnám, hogy te egy újságíró vagy, akkor nem is látnálak. Mert akkor egy sztereotype jön halványan, úgy elmosódva látnálak. De annak, aki hozzám jön terápiára, annak arra van szüksége, hogy én élesen lássam őt,
Hogy amit csinálunk, az személyes legyen, nem személytelen. A traumában mindig az a trauma, egy nagy része, hogy valakit megerőszakolnak, de nem személyes. Akárkit megerőszakoltak volna. Még ki se választják. Csak éppen jó helyen volt, és éppen volt egy alkalom rá. Most, hogyha a terapeuta is személytelen, akkor csak újra lesz traumatizálva az illető. A legagresszívabb, a legminimálisan empatikus embereknek van hatalmuk. Magyarországon is, az Egyesült Államokban is, Kanadában is. Semmi különös differencia nincs. Ami van azoknak, akik traumatizálva voltak, azok mind önkéntes csoportok, akik próbálnak beszélni arról, ami tulajdonképpen tabu beszélni róla. Mert az az első, hogy nem vagy egyedül, velünk is megtörtént. Ezek a csoportok, ezek mind szegények, ezek mind önkéntesek. Említettem a Judith Lewis Hermant. A könyvet, amire utaltam, a Trauma és gyógyulás, már elég régen írta. Most az elmúlt hetekben beszéltem vele, amiért szerintem nagyon fontos, amit ő mond, hogy ő leegyszerűsíti az egész pszichiátriát. Tulajdonképpen azt mondja, hogy senki sem szenved, senki sem beteg. Itt nincs betegség. Itt egy megrökönyödésről van szó. Hogyha valakit bántottak, akkor az illető megőrül az ő saját formájában, mert tulajdonképpen mi az őrült? Az őrült az, aki nem illeszkedik be abba, amit mi normálisnak nevezünk. De hogy illeszkedhetne valaki bele a normális életbe, hogyha bántották, és nem szabad róla beszélni? Tehát ez egy egzisztenciális probléma, nem egy betegség, amire orvosság kell, vagy valami különleges technika. Szóval ő azt mondja, és ezt már mondta, hogy minden diagnózis tulajdonképpen abból ered, hogy valakit bántottak. Most azt mondta nekem, ami új, és nagyon örülök, hogy ezt mondta, mert én már évek óta erről beszélek, hogy a legfájdalmasabb dolog, amit egyik ember csinálhat a másikkal, az a megszégyenítés. És azt mondta, hogy a traumának a legfájdalmasabb és legnehezebb része a szégyen. Hogy valamilyen oknál fogva az, akit bántanak, szégyenbe lép. És nem mer szeretni, mert attól fél, hogy újra a szégyenbe kell lépnie. Ha mondjuk egy izzó vassal a testedet megégetem, az a testi fájdalom, az semmi ahhoz képest, ami fájdalmat egy gyerek érez, amikor megszégyenítik. Tehát a kúra, a treatment, a kezelés, az az, hogy bánunk egymással. Az az, hogy az illető rájöjjön arra, hogy senkinek sincs joga őt megszégyeníteni. Nem az, hogy nem jön valaki, aki majd próbálja megszégyeníteni, de hogy tudja, hogy mit tegyen ellene, de hogy a magjában, a közepében, a lelke kellős közepén, a szívében soha ne engedje meg senkinek, hogy megszégyenítse. Ez a kúra. Oké?